Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit itt a Lap Timingban, nem érzéki csalódás, igen, volt már itt ez az Audi Quattro nálunk, akkor imádtátok, hiszen egy szilveszteri durrogást adott elő, azóta ez a kocsi csak fejlődött, János majd nem sokára el is mondja, hogy miben. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A Modellautóbázis. A felvezetés után, Jánoson, valóban imádtuk ezt a kocsit, és a nézők is nagyon szerették, mert még a külön köröket is föl kellett nekik rakni a durrogás miatt, de azóta Ján egyszer kicsit össze is csukta, de sok minden változott. Mik az újdonságok a kocsiban? Igen, volt egy vizes felfutó. Ugye hegyi felfutóra készítette fel, és emiatt ugye homológ lett a belseje, de ami nekünk fontosabb, hogy kifogásoltuk a futóművet, most már 3 utas gátlók vannak benne, ugye állítható minden gyakorlatilag, és ebből remélem, hogy jobb lesz. Meg hát ugye ami még változott, az a fék, azt mondta, hogy egy kicsit most nagyobb erő kell, mert ha már cseréltek dolgokat, akkor a féknek a munkahengere is változott, és akkor most ugye gyakorlatilag versenyautósabb lett, vagy legalábbis pályaautókban van jó néhány olyan, amit gyakorlatilag erőből kell tolni a féket. Most ez is egy kicsit olyan lett, de szerintem ez inkább talán előny, mint hát. Meg igazából a kocsi feelingéhez jobban illik, hogy mindenhez hogy kell erő. Igen, munka kell. Az, hogy 600 lóerő, az maradt, mert valami ilyen rémlésem van. Ugye keréken mértek annól azt 480-at, tehát szerintem az olyan 600 körül van valahol. Az igen. Csabinak bekönnyezett a szeme. Hát Csak szembesült a nap. Nem látok semmit. Megmaradt az, hogy mikor mentem én, ugye a adásba ti megmondtátok, hogy hát odébb tud állni. Hát igen, gyakorlatilag olyan vele rajtolni, vagy így menni, mintha odébb húzna a pályát. Tehát, hogy eléggé. Róerőben szerintem nincs hiány. Tehát, hogy Rajtolni lehet vele, azt hallottam, hogy rajtprogram minden hát, egyéb. Egy ilyen gombot kell megtartani, ugye ez még nem ilyen régi módi rajtprogram, hogy igazából egy fix fordulat, amit előre beállítanak, az megtartja, az egy 6500. Ugye elvileg 8-ig is el lehetne forgatni, szerintem semmi értelme, azt hiszem 8200-nál tírt le, tehát hogy ugye ez még egy kicsit olyan régi típus, tehát alul nem annyira erős, felül meg borzasztó. Igen, tehát hogy Játszátok le, hogy ki kezd vele, és az majd melegít. Isten ad napszemüveg? Nincs. Menjél te. Megyek. Jó. Megyek. Öltöz be, és aztán utána ugyanúgy, ahogy szoktuk, nyilván a kör után te rögtön beülhetsz, és nyomhatod le te is a kört. Kemény Google ezen is, hogy többet kell majd melegíteni. Jó. És hogy nem Pirelli. Több melegítőkör van. Ő szereti ezt. Michelin. Mondjuk a matrica kötelez. Az a hegyi bajnokság, és amiben ilyennel mennek, azért az nem. Hajjaj. Amikor a hegyen zúg az egész Ez környék. nem a magyar bajnokság. Ez ugye? nem, ez Ja, nem. jó, mert az nincs. Ja, bocs. Nincs mi? Hova mész? Tyű, de magas. Azért még mindig borzalmasan komolyan néz ki. És hogy ezekkel mentek erőből. Igen, egy jó hangja van. Sapkát kéred? Na, köszönöm, meg vagyok. Innen csak azt látom, hogy nagyon magas. Magas még mindig, igen. De hát egyébként szerintem ebben az időben ezek kb. Így néztek ki. Valószínű, persze. Mert még a futóműben olyan messze voltak a világtól. igen, meg mentek mindenen keresztül. Igen, hát meg egyébként is még nem voltak annyira képbe futóművel, mint amennyire most vagyunk. Egyébként megnéztem a korábbi idejét, és azért 45-9, tehát hogy azért az nem rossz szám. Az nem rossz. Mert az közel volt az első Fabia R5-ös időtökhöz. Igen, hogy az nem egyáltalán rossz. nem rossz. Igen. Igen. Azért váltóval küszködik. Igen, abszolút.
Jézusom. Beteg. Hang, igen. Beteg. És figyelj, 77, tehát még ráadásul nem is arra a gyorsulásra. Abszolút. Pedig gondolom forgott alatt az ország. Hogy hagyja el a drónt, te jó Isten? Azért megindul. Látszik. Borzasztó. A váltóval küzdködés az nem továbbra is. Igen, 2-ből 5 volt valószínűleg. Lehet, hogy jobb berakni valamibe, aztán menni. Kár értem el az első kör, egyébként nem lett volna rossz, csak a váltással valószínűleg rohadt sokat vesztett a végén. Az első kör ideje 45,698. És még így is 3/10-del jobb. Igen. Idő 1 perc, 28,297 másodperc. Igen, már rajt jó volt, meg minden jó volt, inkább ez a második körben. Igen, de nem, hát az első egyenes váltásánál is ott volt baj. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatauto.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhoz szállítással. patyolatauto.hu. Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. Valamiért csak itt nem veszi be a 3-ast. Miért lehet? Hallottad, hogy felbömböl. Hallottam, igen. Csak itt, és ugye próbálom oda, és akkor utána 5-ös lett, és akkor valamiért... De csak itt nem vette be, ott hátul meg simán behúzom. Nem, hogy bele? Aha, Bele kéne és látod, hogy ugorni. eldobta, tehát hogy rendesen visszarugott a kar, utána 5-öst raktam, és akkor utána lett meg a 3. Pedig bele kéne mennie, nem volt vele gondol. Na mindegy, majd vigyázz vele. Kuplungozni nem nagyon kell, csak meg kell rúgni a kuplungpedálba, van rajta egy kis kapcsoló, ami nem olcsó a gyújtást. Miért veszi a gyújtást váltáskor? Ja, jó. Úgyhogy váltásnál nem kell nagyon kuplungolni. Akkor lehet az a baj, hogy én nagyokat kuplungoltam. Igen, nem kell. Nem kell. Meg itt ugye sokkal magasabbra felforgott, mint ott, tehát lehet, hogy túl magas fordulaton. Nem volt, mindegy neki. Jó. Mindegy neki. Ez volt a furcsa, hogy mind a két körbe. Igen, érdekes, hogy nem vette be. Hallottuk, hogy nem ment a zsebe. Mivel indítod? Ja, ott a start. Ott igen, a sárga gomb. 2-esre elég lesz, ha feltekered. Hogy? 2-esre elég lesz a... Ja, ALS gondolod? Ja, hogy azt hol állítod? Ott a sárga gomb. Én 3-asra mentem, de az sok. 2-essel kettes menjünk. elég. Kettes Várj, elég. ezt nem találom. Kuplungolásnál nem kell nagyot kuplungolni, hozzá kell érni igazából, és áthúzni a sebességbe. Jó. Próbáld ki első 2 körön legalább. Jó. Ezt kell húzni. Igen, megvan. Ugyanazt úgy. Oké. Szóval 3/10-del tudtál még így is javítani, pedig tudjuk, hogy volt benne hiba az első körben is. Nagyon agresszív ez a kocsi még mindig, tehát egy ilyen vállalhatatlan érzés. Most én azért benne hagytam ebbe így egy, nem tudom, 5/10 legalább, mert az átmenet előtt már bőven bénáztam. Aha. Tehát egy, kb. Egy másodpercet szerintem ez gyorsabb autó lett, de nagyon fájt. Aha. Ugye, És mi nektek már történt elmondtam, igen. Tehát érdekes, ott tudtam háromszor mindkét, de valahogy ugye lehet az a baj, hogy nagyon megvárom, hogy egyesbe álljak, mert ugye iszonyat erős. Aha. És akkor nem akartam gépészközés közben még váltani is, mert a Clio kupában megtanultam, hogy ez nem mindig Az jó. nem mindig sikeres, igen. Viszont így meg vagy túl magas fordatom, vagy azt mondja Ján, hogy nem szól annyira, én nagyon használtam a kuplungot, elég csak belerúgni a tetejébe, én meg túl hosszan kinyomtam, hogy rendes váltó,
és így rendesen így visszalökte a kart, tehát úgy, hogy rendesen éreztem, hogy recsen a csukló. És másodikra már, és utána ugye visszalökte, utána nyomtam egyet jobbra, hogy akkor valót lesz, az lett az 5, és akkor onnan vissza 3. Tehát emiatt ugye a második köröm az teljesen el lett rontva. De másodikra már készültem rá, és még így sem sikerült. Egyébként meg például rajtod az olyan jó lett, hogy ahhoz képest, hogy elforgattad a földet magad alatt, 77, és ugye 80-ak voltak eddig a mai legjobbak, tehát az látszik, hogy olyan bődületerő van ebben a kocsiban, meg hát olyan hangok jönnek belőle, hogy felháborító. Hát meg zseniális ez a motor, csak tényleg az van, hogy ezt ki is kell tudni autózni, ugye, mivel most ez múlt héten volt a Rally 2, tehát ég és föld. Meg most szóltam Csabinak, hogy én a ALS-ben a 3-as álláson mentem, az sok. Az első féktávon beletolt. Betoltak a nyabot, na azt azért mondom, hogy ebben a körben bőven volt. Kicsit bűvészkedés volt ez így. Na, hát neki is ott sikerül a 3-as, valahogy itt nem. De azért mindig felháborító, hogy megy benne a hangja, tehát vadállat. Hogy ezt a járállatól hozzá is odaadja nektek. Mondom, valószínűleg 3 ahhoz képest ilyen magasan vagy nem volt. Valószínűleg én rossz ütembe csináltam. Rendesen az ALS durranástól megfájdul a fülem. Mindig azon álmodozok, hogy nektek ezen a kis pályán is mennyi problémátok van szerencsétlen autóval, és hogy ezekkel a nézők között szállítoznak ezek a vadállatok. Nézők között rohadt hosszú versenyeken. Igen. Jó, hát tényleg az, hogy ilyen típusú autókat tanulni kell, és annó úgy ezeket rengeteget teszteltek. Igen. Első kör ideje 46,102 másodperc. Ez jó. Az összidő 1 perc 26,855 másodperc. Vetkőzz le nyugodtan. Eléggé jó volt a köröd, 4 tizedet kaptál az első körön, de nekem nagyon tetszett, meg ilyen nagyon kis kultúrált volt. Milyen az élmény? Igen, igazándiból nem mondanám, Nem akartad túlfeszíteni? Nem nagyon forszíroztam túl. Nagyon erős az autó, olyan fura volt egyébként a hátsó egyesben, nekem a váltóval nem volt bajom, mert nekem sikerült az szerencsére jól, de hogy darabig úgy húz, és hirtelen, most nem az, hogy nagyon elindul, hanem olyan, mintha ilyen üresen felpörögne a motor, néha olyan nagyon fura érzés volt. De egyébként az autó nagyon szépen megy, meg minden, hogyha az ember rászokna arra a felső szűk fordulatszám tartományra, akkor brutálisan lehetne vele menni, de hát ez inkább magázódás volt, még én úgy érzem. Hát szerintem mi nem abban a sávban használjuk, nem forgatjuk 8-ig, és akkor így visszaesik mindig. Ha vissza tudsz emlékezni, a régi önmagához képest változott, vagy igazániból csak ugyanazt érezted? Hát nem, szerintem a futóművileg biztos, tehát most nagyon jó, olyan stabilnak tűnt az autó, úgyhogy az szerintem tök jó. Úgyhogy... Ugye azt néztük, amíg Jani ment, hogy milyen magasan van, az nem igen, zavaró így. Nem, egyébként belülről az egyáltalán nem. Kicsit a végére a benzinszak zavart már, de az nem a futóműnek köszönhető. János, akkor egy ilyen 3 tizedet le tudtunk faragni. Kell még majd vele gyakorolni, mielőtt elmegyünk vele versenyezni. Ezek voltunk mára, tartsatok majd velünk jövő héten is. Addig is Insta, Facebook, TikTok, YouTube. Jövő héten találkozunk, sziasztok! A következő műsorban lesz egy vendégünk, akit csak később tudok bemutatni, mert már be van szíjazva a versenyautóba. 2 üléses Formula Renault lesz a vendégünk, és Eszter, akit a fiúk megautóztatnak. Tartsatok velünk! A megújuló Hungaroring első és egyetlen versenye az International GT Open lesz az F1 előtt idén. Újra testközelből élvezhetitek a GT3-as autók csatáit, többek között korábbi DTM bajnokkal és magyar versenyzőkkel is a mezőnyben. 3 különböző formaautós kategória is tiszteletét teszi, és a Porsche Cup Benelux futamait is élvezhetjük július 5-én és 6-án a Hungaroringen. Jegyek már kaphatók a gpticketshop.hu oldalán. Modell és hobbi, a modellautóbázis.
Edo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.